Először általános iskolás koromban jött ez az ötlet, hogy verseket kéne írnom. Nagyon sok verset írtam. Volt köztük rossz is, jó is, de mind őszinte volt. Létszükségletem az írás, és én azt gondolom, hogy azok, akik verset írnak, azok tulajdonképpen ki akarnak írni magukból egy érzelmet. Nem tehetik meg, hogy nem írnak. Azért szeretem a verseket, mert a versek tulajdonképpen az élet eszenciája, a gondolatoknak az eszenciája. A versben egy-egy szóval ki lehet az elmondhatatlant fejezni. Egy jó vers az sallangok nélkül összefoglalja a legjobb, a legfontosabb gondolatait egy adott érzésnek, egy adott életérzésnek. Mostani párom szokott néha így SMS-ben küldeni egy verset, amit ő maga ír, és ő nagyon érdekesen, szépen fogalmazza meg, és a maga világa szerint fogalmazza meg ezeket a sorokat, és nagyon megkapó. Nehéz a szavalásról beszélni, vagy verset mondani, mert ha nagyon megérint a vers, mint például József Attila versei, akkor azokat nehezen mondom, mert akkor jó a versmondás, hogyha nem én érzékenyülök el, hanem aki hallgatja. Ha most verset írnék, ha tudnék és értenék hozzá, akkor mindenképpen arról írnék, hogy az ember soha ne adja föl. A költő egy kicsit proféta is egyébként, és minden kornak megvannak a profétái, ebben én nagyon hiszek. Verset írni, vagy legalább próbálkozni vele mindenképpen egy nagy kaland, úgyhogy én arra buzdítok mindenkit, hogy Írjál verset, és küld el nekünk. Írj egy verset, bármilyen témában, És küld el nekünk.